Sziasztok! Sziasztok! Az előző videó végén láthattátok, hogy magányosan beszélgettem itt magammal, nem tudom, te láttad, de a videó végét majd nézd meg, ugyanis sajnos Zsolti már a videó végére nem tudott maradni, kicsit elhúzódott az építés a köztes videófelvételek miatt, de a végső konklúziót, a készletről azt mindenképpen úgy szerettem volna levonni, hogy itt vagy te is, mert hát csak együtt építettük fel szinte a teljes egészét. Igazából ami kimaradt az az, hogy föl lett rakva a hajó, meg elkészült rá az árbóc, meg a 4 mini figura doll az, ami ugye elkészült, és azt felhelyeztem. Úgyhogy Zsolti is most látta először így teljesen egyben. Így első benyomás ránézésre, vagy gondolatok? Ugyanaz egyelőre, mint korábban, hogy fantasztikusan néz ki, nagyon jó készlet. Nekem itt volt egy kicsit ez a papírvitorla, ami talán egy picit zavaró, de így ebben a formájában nem. Ugye nem hajóként használod, nem toszigálod, nem játszol vele. Statikusan ez itt teljesen tökéletesen jól el van, jól is mutat, jól néz ki. Hogyha egész hajó lenne, normál hajómodellt raktunk volna össze, akkor azért ott nem ilyen vitorlát. Igen, ott nekem kétséges lenne, hogy tetszene egy rendes hajónál, de itt tökéletes. Hozzá, amit kell. Jól néz ki ez a kis kalózos zászló is. Úgy összességében nagyon jó hangulata van a készletnek. Jó így látni egyben ezt a részt is, hogy nem perget szét azóta sem. Nem, egyébként nem. Tehát olyan, mintha összepattanás után már azért fogná. Igen, hogy olyan masszívan össze. Nagyon jól néz ki. Jól átgondolt kis dolog. Én hoztam pár Lego figurát, hogy majd lesz egy része a videónak, ahol ráméretezzük, hogy mégis, hogy mekkorák. Mondjuk ezt már látom, hogy ez a szék ez nagyobb, mint maga a figura a kalappal együtt. De úgy összességében nekem nagyon tetszik. A figurák továbbra sem. Viszont jó hír annak, aki szereti a Brickheadzet, hogy egy készletben azt is kap. Mert igen, ezek ilyen mini Brickhead figurák egyébként. És ha már figurák, akkor szerintem csak egy icipicit tettem le, és már egy-két helyen a pókok már úgy gondolták, hogy meglátogatják. Szóval ugye van 4 figura hozzá, 4 tengerész figuránk. Egyet akkor nyugodtan vegyél te is, meg még itt van egy hölgy, meg itt van még elő. Ő valószínűleg a kapitány, már csak a sapkából, a kalapból léptélve. És teljesen más az összeépítési elvük, meg teljesen más a figura is, mint a Legónál megszoktuk. Sőt, még az is, közben mutatom, hogy van egy álló, és van egy ülő torzójú, vagy lábú verzió, törzsű verzió. Tehát igen, mert az ő lábuk nem mozog, mint a Lego figuráknak, hanem teljesen statikus. Igen. Viszont a karja az mozog, a printelés az egészen jó minőségű, igen. Tehát tényleg arra nem lehet szavam se. Most azt hiszem, a feje hangás, ahogy múltkor mondtuk, igen, nagy szemek miatt. Most azt hiszem, meg a feje mozog egyáltalán, de az is mozog körbe. Igazából annyi, hogy az álló verziónak rendesen a talpán van ugye lyuk, hogy rá lehessen pattintani a sztadokra, és a ülő verziónak a talpán, mondjuk ennek azt tetszik, hogy erre azért figyeltek, hogy azon nincs lyuk, tehát egybe van, és hát ahogy poénkodtunk vele az előző videóban, hogy bizony ott van hátul az a nagyobb lyuk, amivel viszont rá lehet ültetni arra a típusú székre, igen. Amin gondolkoztunk, hogy arra, hogy fog ráülni, tehát, hogy az hozzá van tervezve amire a figurához. Amire Lego figurát már nem lehetne ráültetni. Igen, az ehhez a figurához van tervezve, viszont ez a figura sem méretarányos a készlethez. Tehát, hogyha ide behelyezem az asztal mellé vissza, Mistert, akkor láthatjátok, hogy konkrétan a feje, igen. Ha csak nem gyerek, de hát nem hiszem, hogy gyerek, mert a feje az pont úgy van, hogy fellát az asztal tetejére, tehát magák a figurák azok nem. Igen, és ez, ami nekem nagyon tetszett ezen a széken, a kidolgozottsága, és itt is megmutatkozik, hogy itt sem oké. Mert most úgy pont direkt mellé raktam a szék mellé a figurát, a figura nem éri el a szék magasságát. Nem, tehát gyakorlatilag a fejét tudná rárakni a szék párnájára, ami hát elég. Tehát ehhez még egy ilyen másfélszer akkora figurák kellenének, hogy méretarányos legyen a készlethez, de valószínűleg nem ez volt a cél, csak ugye adtak hozzá azért bónuszba pár figurát igen. is. Ezt azért tudjuk értékelni. Emiatt aggódom egy kicsit, hogy ha valaki megveszi ezt a készletet a rendes Lego figurákhoz, vagy Lego figura méretű figurákhoz, mert ugye vannak utángyártott, illetve vannak egyedi készítésű figurák is már a piacon, hogy azokhoz ez mennyire
lesz. Hát ha gondolod, úgy is most figurázunk, ide hozhatsz egyet. Tényleg csak a teljességig nélkül. Alig pár figurával jöttem. Tényleg csak azért, hogy lássuk a különbséget. Így ide rakok egy ilyen figura mellé egy ilyet, és akkor így talán már látjuk. Mondjuk lehet, hogy nem pont katonát kéne, de akkor itt egy kalóz is. Tessék. Itt azért látszódnak a különbségek. Érdekes, hogy most meglep, hogy magasságban azért nagyon nagy eltérés nincsen. Egyébként pedig elsőre, hogyha ránéztünk ezekre a big headekre, akkor olyan volt, mintha nagyobbak lennének. Sokkal nagyobbak lennének, igen. De nem. Viszont akkor így már látom azt is, hogy a méretarány az továbbra sem lesz jó, hiszen a Lego figura egy picivel kisebb. Hát még kisebb. Magasságra, még kisebb, igen. Úgyhogy mindjárt ide is teszünk egyet. Hát ide a bárpulthoz, csak úgy érdekességképpen. Hát, igen. Én azt tudnám elképzelni, hogy ide azok a figurák jók, amik ilyen speciálisan készültek a Legónál, mint például a Thanos, vagy azok Hulk. A big figurák igazából, azokat úgy mondják. Igen, azok a kicsit nagyobb méretű figurák, mert nem vagyok benne biztos, hogy itt mondjuk a Friends-es dollok is méretarányban lennének, mert szerintem azok kb. Ekkorák lehetnek, mint ez a figura. Szerintem sem. Tehát, hogy itt igen, jól néz ki, de a méretarányokkal vannak problémák. Ami azért érdekes, mert hogyha most eltekintek a széktől, illetve attól, hogy itt van a bárpult. Valamivel meg méretarányos. Maga ez a korlát például, hogy itt áll mellette, persze nyilván nem fog megállni, egyem a szívét. Szóval itt a korlát, ahogy áll mellette, ez viszont teljesen jó méretarányban. Sőt, hogyha a kiegészítőket nézem, mint az üveget. Igen, tehát ezek egyértelműen minifigurákra készültek, és vannak olyan részei, mert most ezt nem látjátok, de akkor... De tényleg, hogyha ablakba kiteszed egyébként, itt elől a csónakba belerakod például. Nem tudom, hogy elfordíthatom. Persze. Itt például látjátok, hogy mind a korlát, mind az ajtó magasság, az pont ide aktuális, teljesen jó. Az ablakokból én is ezeket a fajtákat használom, hogyha tervezek valamit, tehát nem tudom eldönteni, hogy itt hogy ment a tervezés, mert egy része minifigura méret, egy része nagyobb, viszont egyik sem találkozik ezekkel a figurákkal, amit hozzáadnak. Tehát, hogy úgy... Tehát szerintem nem az volt a cél, tehát nem minifigura scale-be akarták ők megépíteni eredetileg, csak ugye maga az elem méret, meg ezek a standard elem méretek miatt ugye úgy jön ki, hogy bizony van olyan része, ami minifigura méretarányos. Nézzük meg egy gyereket is azért hozzá. Ez egy gyerekfigura lenne így a Legón belül. Tehát igazából pont ezen a részen, ahol ide raktam, ide pont jó. Oda pont jó. Ide pont jó. Meg biztos van más része is egyébként. Most már csak a kíváncsiságból azért tegyünk már egyet ide az asztalhoz is. Oda teszed? Aha. És akkor itt már látjuk, hogy mi a probléma, hogy van egy hatalmas nagy vacsoraasztal, ahol jó kéne érezzék magukat a... Csak mindenki lentről nézi így a kaját. Igen, hogy nem biztos, hogy el fog érni az illető. Persze nyilván lehetne itt mondani, hogy de hát nincsenek padok mellette, tehát valamire, amire felülnek. Kell ülni. És nyilván, hogyha én is tervezek, akkor pont 2-es magasságba rakom én is az asztalt, csak akkor én rakok mellé széket. Igen. Tehát a Lego maga is például az Eldorado Fortressben, a legújabb verzióban így csinálta meg a széket, hogy 2 kocka magasságon van egy plét, és az maga az asztal, és akkor ahhoz is, hogyha mellé áll, idétlenül néz ki, de ha már ráül a székre, ami mellé van, akkor már jó. Akkor jó, igen. Akkor színben van. Igen. Ez az építmény összességén teljesen semmit nem mond. Igazából, mert fantasztikus jó élmény volt építeni, nagyon jók az elemminőségek, leszámítva ezt a üvegrészt. A többi az szinte Lego minőség. Az egy. Tehát tényleg meg nem mondanám, hogy nem Lego. Sőt, vannak olyan elemeik, amik nincsenek a Legónál. Így van. Amik megkönnyítik az építést. Ez nekem mindig nagyon tetszik, hogy valaki mer új elemeket behozni. Igazán ráférne már a Legóra is, hogy átgondolja a palettáját, mert voltak már olyan mocktervezők, akiket hallottam, most nem akarok név szerint említeni senkit, de volt már olyan, aki azt mondta, hogy azért nem lenne rossz egy ívesebb felület, egy ívesebb forma, például az autók esetében nagyon jó dolgokat ki lehetne hozni, hogyha nem ez a szögletes, mint hogyha téglából faragnánk ki egy autót.
Valami autónak jól áll az. Igen, valamelyiknek nem, vannak az ívek. És ez egyébként minden készletre igaz. Azt én látom a Legónál, hogy mindig próbálnak be új elemeket hozni, de az igazi nagy merészség, hogy mi például, ami itt is van, és már más kínai gyártónál is láttam, hogy megfordítja az elemet. Hogy egy ilyen kis plétszerű valami, aminek mind a két oldalán bütyök van, és akkor meg tudja fordítani az egész menetirányt. Igen. Az fantasztikus dolog. Neked itt sakkozni kell, persze nyilván meg lehet fordítani a Legónál is, meg vannak rá technikák, csak több elem kell is nagyobb. Meg esetleg lehet, hogy nem most azt, hogy instabilabb, azt is mondanám, de ebből eredően, hogy kicsit macerásabb megcsinálni, lehet, hogy egy picit szétperősebb. Itt meg van egy olyan mondjuk 1x2-es kis elemed, aminek mindkét oldalán vannak szalak. És igen, kész. Igen, és ez nem csak ennél a készletnél, hanem amikor én építettem össze ilyen alternatív, nem is tudom, minek mondjam, Lego, mert nem Lego, tehát igazából mindenki tudja. Lego kompatibilis építőkészletnek szokták mondani. Akkor mondjuk így. Igen. Szóval amikor építettem össze a tankot, azért ott is nagyon-nagyon kellettek ezek az elemek, és voltak is ugye benne. Igen. Tehát például, hogyha egy ilyen tankot össze akarok rakni Legóból, mert én gondolkoztam rajta, hogy az egyiket, amelyik úgy jobban tetszett a Tigris, azt összerakom Legóba. De nem tudom pont ugyanígy összerakni, tehát ott már valamit ki kell találni. Ott már valamit ki kell találni, hogy hozd össze. Igen. Nem mondom, hogy lehetetlen, mert nem az, de azért sokkal egyszerűbb, könnyebb, igen, hogy van egy ilyen elemed. Meg ugye az dicséretes beszéltük, és még az elemekről annyit, hogy vannak egyedi színek az elemeknél, tehát igen, szintén nem csak azokból a színekből dolgoznak, mint igen, ami a Legónál is előfordul. Igen, ezen az egész cégen látszik az, hogy tényleg nem akarja koppintani a Legót, tényleg nem akar... Ez dicséretes, mert van, aki tojik erre. Tényleg nem akar semmi olyat, hogy azt mondják, hogy na hát egy újabb gyártó, aki próbálja lemajmolni, hanem igen, vannak egyforma elemeik, vannak egyforma építési technikáik, ez elkerülhetetlen ebben a építőjátékiparban, de úgy látszik, hogy van saját ötletük, a doboz kidolgozottság, az acskók kinézete, az, hogy végigmegy ez a dizájn mindenen, az önmagában igen, is már egy olyan... szépen az már önmagában is egy olyan céget feltételez, mint maga a Lego. Igen. Aki odafigyel a részletekre. És ha jól tudom, ez a cég ez 4 éves, mert ha jól tudom, 2021-ben kezdték, és egyébként beszéltünk róla, után néztem, ez az első kalóz tematikájú készletük. Tehát nagyon ezzel léptek nagyon jól sikerült, csak ugye itt megvan a hátulütője is, hogy vajon mi lesz a következő, igen, hogy egyáltalán megy rögtön egy ilyennel berúgták az ajtót úgymond ebbe a témába, és hogy akkor mi lesz majd még innen az irány. Hát kíváncsian várjuk, remélem, hogy lesz még, nem egy olyan téma lesz, ahol kiadtak egyet, és akkor, mert egész sok IP-vel, tehát licenszelt IP van a Fantasy-nál, tehát, és ez is dicséretes, hogy nem csak innen-onnan így lopkodott, meg akkor átnevezzük dolgok, hanem videójátékokat, sorozatokat, egyéb címeket, például magát a Sherlock Holmes-t is, mint IP-t, hogy lelicenszelik. Igen, hogy gondolkoznak olyan témákon, ami például a Legónál nincs és hiányzik. Például ugye annak idején, amikor én megvettem a tankokat, azokat pont azért vettem meg, mert a Legó nem ad ki tankokat. Pontosan. Pedig ha valahol, hát abban aztán lenne potenciál, ott élnek, halnak emberek azért, hogy olyan tankokat, sőt látom is mokkokat, meg a neten is dugig van. Van, aki komplett terepasztalt épít erre. Kompatibilis készletekből is szerintem egyébként igen, a haditechnikai készletek mennek egyik legjobban. Igen. Tankok, repülők, helikopterek. Úgyhogy lehet, hogy a Legónak elvet kéne váltania. Nem megértem, hogy nem akar, megértem, hogy ő akar lenni az, aki diktál. Volt az Osprey készlet, tudod, amit egyszer kiadtak, és rögtön majdnem a fejüket vették amiatt, hogy basszus, hogy ez katonai készlet. És én azt nemrég hallottam, hogy képzeld már, hogy valami aktivisták vagy kik német aktivisták oda mentek, és szinte ráüzélték a Legóra, hát akkor olyan 10 ember megállítja a Legót, ne vicceljünk már. És csak azért vannak egy számot, lehet, hogy 100-an voltak, vagy 1000-en, de hogy akkor is, hát hogy van ez? Szerintem többen lennének, akik örülnének neki, hogyha bejönne a haditechnikai vonal. Persze a Legónak értem, hogy ez is jó biznisz volt, mert amit kiadtak, az a másodpiacon, ami most már az övék, az csilliárdos áron megy. Irgalmatlan összegért. Tehát 400 000 forint környékén mozog az ott készlet, bontatlanul. Ha jól tudom, hivatalosan ugye meg se jelent, hanem éppen viszont csak már voltak már kint volt, már volt, ami alatt is belőle, és akkor ezzel kikerültek a piacra, és most már, ha valaki meg akarja venni, akkor aztán így nyúljon a pénztárcájába a bokájáig, mert viszonyatos áron van. Szóval visszatérve erre, dicséretes a cégtől az az egész elvrendszer, amit képvisel. Igen.
nagyon jó ugye te ezt kevésbé tudod, de ugye én vagyok velük kapcsolatban, tehát a customer service is tök jó. Látom a csoportjukból, egyéb helyekről, hogy fontosan kapcsolatban vannak a vásárlókkal, visszajelzésekkel. Igen, ezt akartam kérdezni, hogyha mondjuk ebben lett volna, mert nem volt, de hogyha lett volna van hiányzó törötterem pótló szolgáltatásuk ingyen, ugyanúgy, tehát, hogy te elküldöd, stb. És akkor megküldik. Jó, tudjuk, ez megakasztja a folyamatot, de Legónál is. Igen, tehát ha meg kell várnod az elemet, akkor meg kell várnod az elemet. Szóval maga, amit a cég képvisel, az szimpatikus. Így. Úgyhogy maga a készlet is, ha bár ezt már elmondtam korábban is, hogy elsőről ránézel, akár ilyen össze-vissza dobott katyvasznak is tűnhetne, mert minden van rajta, rengeteg részlet, de nem az. Egyébként egy pillanatra idézi nekem a Barracuda Bay-t is, hiszen abban is volt egy hajóor, volt egy hajó tatrész lényegében. Egy hátsó rész. Oké, hogy itt egy kicsit szögletesebben van megoldva, viszont ez így pont illik ehhez az épülethez. Meg megvan a helyük. Megvan a helyük. Nekem, ami egy kicsit csalódás így az összességében, hogyha ezt leszámítom, igen, hogy ezt összerakni egy agyrém volt, a modularitása. Igen. Hogy egy kicsit azt érzem a készleten, hogy nem tudja eldönteni, hogy moduláris akar lenni, vagy sem. Mert ezt a részt itt le lehet venni. Ezt a részt is le lehet venni, azt hiszem. Igen, a rumos részt lehet levenni, a hajós részt lehet viszont levenni. Viszont visszarakni már nem olyan könnyű. Alapból felhelyezni is, még a rumos azt hagyján, viszont ezt a hajó annyi részlet kiegészítő veszi körbe, létre nyúlik rá róla, amiről beszéltünk, szintén jó, mert vannak igen, útvonalak, tök jó, csak mire úgy igazgattad, én ezt most felraktam, és a rumos üveg körül legalább 4 növényke lehullott, amit aztán óvatosan rakhattam vissza, tehát tök jó meg minden, de ez nem az a moduláris készlet, mint egy épület, amit egymás tetejére pakolsz, és akkor így lepattintod a szinteket, és akkor kész. Tehát ezt én például nem szívesen szedegetném szét utána. Vissza lehet rakni, tehát nem arról van szó. Talán azzal lehetne javítani rajta, hogyha nem ennyi ponton fognák bütykök a felső részt, viszont akkor a stabilitás kárára menne a dolog. Tehát, hogyha mozgatod, akkor könnyebben elmozdulhat, vagy esetleg le is eshet. Azért van súlya. Igen, van súlya, ezt el kell mondani, tehát azért ez nem egy kis készlet. Nem, és nem olyan egyszerű mozgatni, tehát most is földről tettem fel, stb., mivel a pléten is sok a részlet körbe, és nem tudsz úgy alányulni, mert hogyha már elkezd hajolni a plét, akkor van olyan elem, ami lefattan róla, felpattan róla, és aztán helyezheted vissza. Hozzáteszem, hogy ez a Legónál is meg lenne, tehát ez nem az anyagminőség miatt van, hanem egész egyszerűen azért, mert így működik ez a így működik, igen. De összességében hát én a szabályos értékelésnél most, hogy jó indulatú van-e vagy sem, én egy 9/10-et adtam rá, tehát nem tökéletes készlet. Igen, ez szerintem is helytálló lesz. Nem tökéletes készlet. Mert én a minifigurákat, azokat nem vettem bele, mert az egy olyan kategória, hogy ez az övéké, kész, tehát nem az alapján fogok lepontozni egy készletet, van akinek tetszik, van akinek nem tetszik. A minimális hibák, meg ezek a dolgok miatt nem tudtam 10-est adni rá, de megközelítette. És azt mondom, hogy első karózott készletnek meg zseniális. Határozottan nagyon jó. Az nekem külön tetszik, mert ezt például a Lego, már elnézést, hogy mindig őket hozom fel, de hát valami kontrasztot állítanak kell, hogy a Lego moduláris épületeinél, ezek a városos épületek, ami mindenféle néven futott meg, a hátsó részt azt nagyon durván elhanyagolják. Nem nagyon szoktak oda részleteket. Nem valamikor csak egy síkfal, egyszínű fal. Itt pedig van nem egy síkú, nem egy színű, nem egy ilyen ötlettelen valami, hanem itt is egy kis részlet, ott is egy kis növény, ott is egy kis deszka. Nekem ezek sokat tudnak egyébként ezek dobni rajta, megfogni. Ott közben borulnak a ülőfigurák. Az ülő hátsók, azok borulnak. És ugye, hát, ha valaki esetleg nem nézte az előző videót, de hát gondolom, hogy megnéztétek, vagy megnézitek, ugye ezen az oldalon, igen, van 2 rész ugye, ami kinyitható. Ez a része kinyitható, hát itt a növénykét azt lecuppantottam, de nem baj, visszahelyezzük, és ez kinyitható, tehát nem félbevágott épület, mert ugye az is elég menő például sok helyen, hogy csak félbevágjuk, és ha már ki van dolgozva a belseje, akkor már be lehet nézni. Igen.
azokba a szekciókba. Én egyébként nem szeretem a félbevágott épületeket, és sokan vannak még így rajtam kívül egyébként, ahogy én ezt így olvasgató fórumon nyitottam ott. Most például a Tortuga Setnél jött eszembe, hogy ott is teljesen fejbe vannak vágva az épületek, épp ezért, hogy a játszhatóság szempontjából könnyebb legyen vele foglalkozni, hozzáférni, stb. Illetve kiállításra is, hogyha elviszi az ember, akkor csak jó az, hogyha bele tud nézni valaki. Igen. De erre vannak ezek a kivehető falak, a kinyitható falak, pont ezért vannak kitalálva, és a modularitás is. Hogy akár, hogyha valakinek meg akarod mutatni, akkor szét tudod kapni, gyorsan megnézed, és akkor látja, hogy van benne. És így egy egész igen. A készlet, és nem érzed azt, mint hogyha egy icipicit félbe lenne hagyva, mert olyankor van egy olyan kis érzés. Tehát ez is tök jó, hogy így meg van oldva. Hát, olvastam neten egy-két véleménybe, azt emlegették, hogy esetleg még egy kis fényrobot van rajta. Én nem hiányolom, én dolgoztam már ledes készletekkel. Nem mondom, hogy egy-két helyen nem mutatni jól, de most azért, hogy világítsanak a fáklyák. Vagy... Hát őszintén szóval nekem nem hiányzik. Nekem azért nem hiányzik, mert én ledes készletet egyetlen egyet raktam össze életemben. A hollandit. Igen, és egyetlen egy készlethez vettem LED kialakítást a Barracuda B-hez, ami azóta is dobozban van. Tehát, hogy meg se próbáltam még összerakni úgy, hogy világító. Én se gondolnám, igazából hogy... ide, ahova világító részeket lehetne rakni, ugye az itt a lámpák, a belső részek. Talán ezt a halos részt itt, de igen, meg ahol kinyitod esetleg ott egyet. Nem adna hozzá akkor a pluszt. Nem, szerintem se, és a vezetékelés meg igen. Zavaróbb lenne, szerintem. Igen. Ha csak nem tudják úgy elülni, de náluk nincsenek olyan egyedi elemek, mint a Lumibrixnél, amik vezetik a szálakat, igen. Hogy nem látszanak. Tehát itt mindenképpen úgy néznek ki, mint amikor egy Lego készletet utólag felpimpelsz ledekkel, igen. Hogy itt lóg, ott lóg, ott átmegy. Hogy azt látod, hogy nem erre készült, nem erre való. Eltartja. És arra, hogyha egy bizonyos pózba be tudod fordítani, és lefotózod, akkor baromi jól néz ki. Csak amikor így megfordítod, és akkor... Hát vagy félárnyékos igen. Helyen világítva okés, de hogyha közelről megnézed, akkor zavaró. Igen. Vagy ott ugye, ha rányomod a szálakra, és eltartja az elemeket, tehát hogy ezek így vannak. Szóval szerintem ebbe nem hiányzik. Szóval lemondhatjuk a konklúziót, hogy majdnem tökéletes készlet, igazából a hibáiról beszéltünk, Zsoltinak is, mint... És komolyan, ez nem tudom, amióta elindítottuk a videót, azóta szemetek, hogy berakom ide a pult mögé az ipsét. Ez pont annyi, hogy egy 2 pléttel, vagy minimum egy pléttel lentebb kéne legyen a pult. És akkor már olyan magasan is lenne. Hát, ezt már most elnéztük neki. De egyébként fantasztikus részletek vannak rajta. Nagyon jó volt az építés, én imádtam. Igen. Imádtam. Igen, tehát az építés jó volt, az útmutató. Igen. Nem volt benne probléma. Tehát még amit először azt gondoltuk, hogy logikátlan, hogy a hajó alját kellett utólag megépíteni, abban is volt logika, mert különben íves lett volna. Tehát, hogy nem mondanék így ezzel kapcsolatban problémát. Úgyhogy ezt a videót szerettük volna így felvenni, mert így összességében is hallhattatok egy véleményt róla összefoglalva a bizonyos szekciókról, szeleteiről, építési élményről a véleményünket. Ugye a minifigurákat azokat mindenképpen szerettük volna belepróbálni, meg Zsolti is most szembesült először a dollokkal, a saját fantasy dollokkal, úgyhogy hát a többi készletük is ilyen minőségű, meg ilyen odafigyeléssel készül. Akkor ők egy igen komoly tényezők lesznek ebben a... Igen. Úgyhogy én még egyszer köszönöm szépen a Fantasynak, hogy a rendelkezésünkre bocsátották ezt a készletet. Igazából ez se semmi. Tehát egy ilyen minőségű, ekkora cuccot így ideadtak, és ezt megnézhettük. Remélem, hogy tetszett a bemutató nektek, remélem, hogy a Fantasynek is tetszett. Már visszajelztek az első videóval kapcsolatban is, hogy tök jó. Mi szerintem ezt sikeresen ki is merítettük, tehát hogy jó, persze természetesen mindig lehetne beszélni még róla cuccba, de meg sok minden utólag jut eszünkbe, de azért remélem. Mint például ezt azért megkérdezném a gyártótól, hogy ez itt mi akar lenni? Mert ezt nem tudom hova tenni, hogy van egy fákjánk, amiből tudjuk, hogy mi akar lenni. A fákja. Igen, tudjuk, hogy mi akar lenni láng, csak hogy maga a kialakítás egy picit. Azt igazából nem értem, tehát ide bőven elég lett volna, hogyha ezt innen levesszük, ráteszünk egy dist, vagy ezt a tányért, és akkor valamivel még azt odafogjuk, és akkor tökéletes. Mint itt egy lámpa. Igen. Másik oldalt 2 lámpa van. Igen. Hát ez a
Ez már az a sokat akarunk, még egy kicsit csicsázzuk. Igen, még egy kicsit, valami hogy úgy van. Lehet, hogy úgy van. Már a kicsit túlzás, de ez igazából nem ront az összképen. A videó leírásában szokás szerint megtaláljátok a közösségi elérhetőségeket, Fantazihoz, Zsoltihoz, hozzá mindenhova, úgyhogy kommenteljetek, iratkozzatok fel a csatornára, dobjatok lájkot, és hamarosan érkezünk a következő bemutatóval. Egyébként mi is már felvesszük most az A4-es modult, mert ezután a videó után kerül majd fel, és az Aston Martin is elkészül már most. Én már láttam egy nagyobb részletét, hát meggyőző. Komoly. Igen, elég komoly. Úgyhogy lesz a közeljövőben is tartalom. Úgyhogy jó nyarat, jó pihenést, vigyázzatok magatokra, köszi a támogatást. Sziasztok! Sziasztok!